másolási lehetőség. Zsebesek. Kártyaszámláló. És az a pasas. Sziasztok! Hol van? Jaj. Eltűnt. A paklit nézte és ritmikusan pislogott. Jelzést adott. Hogy így kommunikálnak? Jó. Mindjárt jövök. Beszélj. Hogy találtál meg? Nem kellene itt lenned. Ahogy neked sem. Bármit is mondott Tánká, hogy rávegyen erre, most nem számít. Gyere vissza, amíg még tudsz. Ha itt Tárkával közösen hoztuk meg a döntést, oké? törvények ezek. Ez az ára annak, hogy az az izénél gyilkoljon. De hát ennek nem ez a módja. Mi a szar? Kilapodtam valakit, hogy megmentsek egy fajt. Mi a De most szar? meglepődtél, Michael. Jó? Jézus véletlen volt, eldobtam. Megveszed az izolíniumot, átvégzett határt, és nincs visszaállt. Mi a szar? Dick. Azért. Csak menj el, Michael. Oké, csak. Vissza is mondta, hogy nem találtál meg. Akkor mit fogsz tenni? Kicsit lusta vagyok, szóval így jöttem ki. Na. Úgy itt úgy megy a film, apámnak úgy megy a filme, hogy ezért halljátok ezt a hangot. Amúgy bocsánat, sajnálom. Még más dolgom. Az, Gondolom halljátok, az izolíniumot a forgalomból. és én nem tudom. Csak hívást kellene indítani. Nincs szükségem még több tisztra. Szerintem halljátok. Bocsi, pedig jönni fognak, ha megtudják, hogy Buki itt van. Figyelem a föderáció csatornai. Ó, ne. Az izolíniumhoz. Dehogy Hát az még nem jön. ha neked adom el. Én mindkettővel jól járok. Jó. Nem azt így be tudom adni. Jó, be tudom. Ezért sok platinumot kell szereznünk. Gyorsan. Ó.